Na szervusz! Kacagós! Ne kacsagjál! Ne kacsagjál nekem! Vakoroplak, vakoroplak! Vakoroplak! Tuti, hogy vakoroplak végül! Tuti! Végül az lesz! Végül az lesz! Júj, de huncut! Huncut vagy! Huncut már! Huncut már! Huncut már! Pampers! Mondja! Kuc, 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 kuc! Jaj, te! Na, ki van még benne a videóba? Hát, ez a Bo Benedek, meg a Micu. Kuc, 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 kuc.